Sziasztok, ez itt egy kérdezfelelek videó lesz, és ja, kezdjük is el. Első kérdés, lesz mersz vagy mersz? Hát, lesz, tervezem. Mi okból vidizek? Hát igazából néztem először Lucky-t, elkezdtem James, Anett és Antyát, Marist, Póló Annát, ilyeneket, és így megkaptam a kedvet, hogy elkezdjek videózni. Mi a kedvenc animációs mesém? Nekem a Minionok, ugye lehet, hogy nem ezeket, hanem csináltunk régebben egy csatornát, Alfie és Estix volt, de ugye abba hagytuk Alfival, mert ő nem akarta mégsem. Ki a kedvenc üdis sem? Hát, igazából Lucky és Anett és Antja. Mind a kettő. Nem tudom eldönteni annyira. Milyen telefonom van? Nekem egy Sony Xperia valami. Most nem teszem Sony Xperia. Nem tudom. Mi a kedvenc színem? Nekem a kék. Milyen könyvet olvasok? Én most éppen az Egynapi Naplója 10-et. Mit sportoltok? Én fociztam régen. Igen, fociztam. Most már kosárlabdázok. Mi a kedvenc állatom? Nekem a farkas. Lesz. Próbálj nevezni kihívás? Hát nem biztos, de lehetséges. Még eldöntöm. Hogy Estix 001 lett a neved? Azért lett ez, mert ugye Alfival, még egyszer mondom, csináltunk egy csatornát, Alfi és Estix. Nem olyan rég volt, de azért 2 hónapja, vagy nem tudom, körülbelül 1 hete, 2 hete, nem tudom. Csak úgy mondtam valamit, nem akarok nektek hazudni, csak úgy mondtam. Hát, tök mindegy. Ugye Alfival volt egy csatorna, sajnos csak volt. Megkérdezem az egyik osztálytársamat, nem tudom, hogy ismeritek-e, Anita Pindotter, ugye? Ő az osztálytársam. És igen, ja, és visszatérve, azért lehet, hogy nem lesz próbálni nevetni kihívás, mert egyedül nem annyira szeretek ilyen vicces videókat csinálni, de lehet. Még lehet. Ki a kedvenc együttesed? Hát nekem nincs kedvenc együttesem, úgy őszinte legyek, de. Mi a kedvenc zenét? Nekem Anfield, tuti ismeritek, Anfield nyisd ki a szemed. Nyisd ki a szemed, erről beszélek? Nem mindegy, hagyjuk, borzalmas az ének hangom. Lesz Disney karaoke? Hát, mondjátok meg, hogy legyen-e. Mert ha igen, akkor csinálok. Szerintem lesz. Meg még írta valaki, hogy videózáson kívül szoktátok tartani a barátságot, azt még, akkor még Alfival írtuk le, amikor még együtt videóztunk. A régi szép idők. Hát igen, mivel Alfival is osztálytársak vagyunk, ezt elmondtuk szerintem a felelekbe. Szóval, barátok vagyunk. Ugye akkor Anitával lesz videó, meg lehet, hogy lesz egy közös csatorna is. Meg én is benne leszek egy videójába, szóval. Ja. Nézzétek meg, az a neve, hogy Anita Pindotter.
100 tévős videókat csinál általában. Na, ennyi lett volna. Sziasztok!